Érdekes tényállás, hogy az erdőbe már virágzik a medvehagyma, az otthoni meg nem. Ennyivel másabb a talaj. Köszönöm, baba. Tapos csak össze, nem számít. Ja. Az erdőben a talaj sokkal frankóbb. Hogy néz ki ez a medvehagyma. Hát a személy ezen szokott hesszelni, szóval nem baj. Mi ez, társ csalán? Kell a természet. Persze, szívem. Nyugodtan taposd össze, úgyis ki kell jövőre, és semmi baj nincs. Ettünk idén már eleget. No. Mila baba. Okos a baba. Kapd el, baba.